Társaságunk az Észak-Kelet Prokop Zrt. 1999. január 1-én kezdte meg a tevékenységét, és 2016-ra már 23 milliárd forint árbevételt értünk el, közel 250 fő dolgozót foglalkoztatva. Jelenleg 4 raktárban dolgozunk, 2 városban, Debrecenben és Miskolcon, 700 üzletet látunk el. Ami nagy mérföldkő volt és nagy elhatározás volt a társaság életében, az az, hogy eldöntötték a tulajdonosok, hogy építenek hűtött Mirelit raktárat, és ezért 2016. áprilisában megszületett a döntés egy új raktárirányítási rendszer bevezetéséről. Ez volt, azt gondolom, hogy a 10 éves cégvezetői pályafutásomnak a csúcsa. Egy olyan rendszeren gondolkoztunk, ami végigköveti az áru útját, az áru átvételétől teljesen a kiszállításig. Fontosnak tartottuk a termékek pontos beazonosítása mellett még a szavatossági idő kérdésének a megoldását és az áruk nyomon követhetőségét. Az átállás nagyon egyszerű, régi dolgozóink is nagyon hamar megtanulták ezt az új rendszert, ezt tapasztaljuk új dolgozóink révén is, hogy egy pár órás betanítás után már tudják használni eszközeinket. Az átállás kb. Egy hónapot vett igénybe, folyamatos munkavégzés mellett nem okozott semmilyen fennakadást. Mindenképpen olyan partnert szerettünk volna választani, aki már végzett hasonló kivitelezést, rendelkezik a megfelelő referenciákkal, így esett a választás az EBCS Hungary Kft.-re. A cég 25 éves tapasztalatával megoldotta azt, hogy egy olyan átlátható modern rendszert kaptunk, ami raktári folyamatainkat teljes egészében kiszolgálja, áttekinthetővé, szervezhetővé teszi. Fontosnak tartottuk még azt, hogy a wifi hálózat megrendelésétől a kellékanyagokig mindent egy helyről be tudtunk szerezni. Emellett elmondhatjuk, hogy raktáraink tagoltak, valahol folyosókkal vannak összekötve, valahol pedig a köztük lévő nagy távolságot kellett áthidalni. MC92-es kézi eszközöket vásároltunk a targoncásoknak, betárolásoz, illetve a komissiózó helyek feltöltéséhez. VT41 MN0-as csuklóterminálokat áru átvételhez, kiszedéshez használunk, illetve egyéb raktári folyamatokhoz. A dolgozók teljesítményét jobban lehet követni, lehet tudni, hogy milyen dolgozó milyen munkafolyamaton tartózkodik, a problémát egyből tudjuk kezelni, kontrollálni. Az erőforrások könnyedén átcsoportosíthatóak a munkafolyamatok között. A háttérinformációk alapján a munkafolyamatok hossza megjósolható. Ez lehetővé teszi a pontosabb tervezést és ütemezést. A Zebra termékekkel meg vagyunk elégedve, cseppállók, ütésállók, porállók, a hideget is bírják, például a friss raktárban mínusz 20 fok alatti hőmérsékletet is. A csuklóterminál úgy van kialakítva, hogy mind a két keze szabad, jobb és bal kézzel is föl lehet tenni, ezáltal mind a két kézzel tud dolgozni. A komissiózás az úgy történik, hogy a dolgozó a csuklóterminálon keresztül megkapja azt az adatot, hogy mit, hova, mennyit kell kiszednie. Oda megy a kijelölt helyre, amit a csuklóterminál lát, lecsipogja a vonalkódot, a terméknek ráteszi az adott mennyiséget, beírja az eszközbe, és megy tovább, ez folyamatosan halad a munkával. A rendszer segítségével minden dolgozót tudjuk, hogy hol tartózkodik és milyen munkafolyamatot végez. Az új rendszer bevezetésével nem csak az volt a célunk, hogy a raktár munkájának a hatékonysága, a átláthatósága, a dolgozók teljesítménye javuljon, hanem az is, hogy a korábbi papíralapú komissiózási munkáról átértünk az online eszközök alkalmazására, tehát környezetkímélőbb lett a tevékenységünk.